Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit! Ebben a rövid videóban az EVS Analyzer program, szoftver letöltését, illetve telepítési útmutatóját láthatjátok. A címoldalon szereplő https://evs.software oldalról tölthető le az aktuális program, a felhasználónév és az itt látható jelszó beírásával. Nézzük meg a folyamatot a gyakorlatban. A böngésző felső sorába beírjuk, hogy evs.software. Rákattintva megjelenik egy bejelentkezési kis ablak, ahol kér egy felhasználó nevet, az említett EVS, és az előbb mutatott jelszó beírásával be tudunk jelentkezni a weboldalra. Ha egy picit lejjebb görgetünk, láthatjuk, hogy a bal oldalon megjelenik két letöltési lehetőség. Az egyik a Device Update Setup 1.1.1-es változat, és az aktuális szoftver verzió. Akiknek régebbi gépe van, mindenféleképpen javasolt mindkettő letöltése. Akiknek új eszközük van, mondjuk egy éven belül vásárolták az eszközt, őnekik elég csak az aktuális EVS Analyzer Setup 4.0.2-es változat letöltése. Nézzük meg azt a változatot, amikor mind a kettőt letöltjük. Az első program arra szolgál, hogy az eszközünk kompatibilitását ellenőrzi. Ehhez az szükséges, hogy mindenféleképpen legyen az eszköz a géphez, a számítógéphez csatlakoztatva, amikor a programot elindítjuk. Rákattintva azonnal letöltődik az egyik, majd letöltődik a másik program is. Mutatom. Letöltöttem a két programot, ez általában a letöltések könyvtárba történik, de lehet ez máshol is, attól függ, kinek milyen eszköze van. Az első, tehát a Device Update Setup 1.1-es változatot elindítva, azaz két kattintással elindul a telepítés, ennek az ellenőrző programnak a telepítése, installálás, ezt követően feltelepíti magát ez a rövid kis program, bezárom, és gyakorlatilag meg is jelent már egy ablakocska, ami maga a program. Írja, hogy új verzió észlelve, nem szükséges frissíteni. Akinek régi a programja, és régi a fejegysége, nem teljesen kompatibilis, annál egy másik szöveggel érkezik a kis ablak, és ott a telepítési útmutatót egy kattintással gyakorlatilag fel lehet frissíteni az eszköznek a programját. Kilépek, gyakorlatilag ezt elvégeztem. A következő pedig maga a programunk, az EVS Analyzer program. Elindítva felajánlja az installálást, elfogadjuk, elfogadjuk, tovább lépünk, és a műveletnek megfelelően, amit éppen feldob, azokat leokézzuk, bezárjuk. Gyakorlatilag egy fél perc leforgása alatt feltelepül a gépünkre a program. És már fel is ajánlja, hogy akár azonnal el is indíthatom. A befejezés gombra gyakorlatilag befejezzük a telepítést, és indulhat az eszköz használata. Nagyon jó munkát kívánok az eszközhöz, és remélem ez a kis telepítő videó pedig hasznos volt arra, hogy mindenkinek gördülékenyen menjen az új változat installálása. Köszönöm a figyelmet, szép estét!